azért ez egy komoly hal. Cigány, amit kifogtál. Hű, geci. Mutasd a fejét, tesó. Figyelj, mellé rakom a tenyerem, ragdod a tenyeret, hogy mekkora a fejed. Hát ez komoly azért. Ez egy komoly hal. Mi ez? Pisztrán? Laza. Emeld fel magad mellé, a combod mellé, cigány. De jó. Fogtunk egy kibaszott nagy halat. Tele volt, ikrával. Szart, kifele. Szorás. Hát hova nem kell kikötni, nem fut az el. Kösd hozzá ide a fához, ide föl. Molnár Erik, Ongai Sporthorgász Klub tagja. Nyilatkozz! Hát kint vagyunk most a Salmon folyón. Igen nagy bivajhalak vannak, de megbirkózunk vele. Köszi, tasa! De nagyok halak tényleg, tesó, nem duma. Hát most ez egy nagy hal, bassz meg. Hagyjad már. És ezzel mit csinálunk? Megesszük? Vágom, ez lazac? Vágom a lazacot. Védjük el a követ, vidd hátra. Ha elindul vele, akkor úgyis halljuk, tudod? Geci, rendes nagy kővel kötözzük ki a halat. Jó van, elég. Mit éreztél? Hát nem tudom. Akkor megakasztottad. De várj, nem jó, nincs a víz. Hát beljebb kell úsztatni. Gyerek, forrásba kötöttük a halat a pasztra. Nem tudom, Adrián, orgászat van. Beszédben. Geci, elmegy a hal ember. Nem fog elvenni. Figyelj, hallod, indul a hal. Várjál, tesó. Úgy. Ez elég neki annyi víz, nem? Na, tesó, egy cigit szívjunk el, és utána folytatjuk. Ott a zsebkendő. De van? Adj egyet. Nincs. Fasz, a öcsédnek odaadtam. Szóval megkapcsolom addig a videót. Tesó, kösz, hogy megfogtad a halat.